Üdvözöllek benneteket egy igazán klasszikus, nosztalgikus készülj velem videóba is. Hát készülj velem, de igazából hova is? Bevallom, nincs különösebb apropója. Sőt, igazából az maga a készülődés az apropója, ugyanis nekem már nagyon-nagyon hiányzik, hogy bármilyen különleges eseményre vagy bulira lehessen készülődni, ugyanis hát már ilyen Covid megfontolások miatt én már jó ideje nem járok ilyen helyekre, viszont maga a készülődés az meg nagyon hiányzik, ugyanis én mindig szerettem megragadni ezeket az alkalmakat, és egyszerre tartani egy kis beauty rituálét is, úgyhogy arra gondoltam, hogy ennek a készülődésnek az apropója maga ez a videó lesz, mert miért ne készülődhetnék, csak azért, mert kedvem van hozzá, nem is feltétlenül a végeredmény miatt, hanem az egész folyamatért. Úgyhogy gondoltam, hogy ma megmutatom nektek, hogy hogyan készítem el a hajamat és a sminkemet, ha most egy elképzelt, különlegesebb eseményre mennék el, illetve már csak azért is, mert van néhány beauty újdonság, amiről picit részletesebben is szerettem volna nektek beszélni, mert számomra nagyon izgalmasak, úgyhogy már csak ezért is kicsit nosztalgiázom, mert már elég rég volt ilyen jellegű tartalom a csatornán. Úgyhogy neki is vágok, hogy teljes legyen az egész folyamat, és kicsit hangolódjunk. Én egy jó kis fürdéssel fogom kezdeni, mert az így mindig megadja a kezdőlöketet. Szóval ha bárhová megyek is, hiába zuhanyoztam mondjuk reggel, így indulás előtt a készülődés első lépése az nálam mindig zuhanyzás vagy fürdés, mert attól lesz teljes a dolog, úgyhogy hajrá! És megvolt, hajmosás megvolt, szóval most már tisztán, frissen, és el is érkeztünk az első dologhoz, amiről részletesebben szerettem volna nektek beszélni, és ez nem más, mint a Dyson Airwrap, amit én igazából egy Instagram együttműködés keretén belül kaptam, de szerettem volna részletesebben is beszélni rólam, mert ez szerintem azért megér pár mondatot, szóval ez nem az együttműködés része, csak szerettem volna nektek kicsit jobban is bemutatni, mert én már nagyon régóta szemeztem ezzel a termékkel, úgyhogy gondoltam, hogy kicsit részletesebben is beszélek róla. Hát alapból egy ilyen óriási dobozban van, ami nagyon praktikus, mert így tök jó tárolni, nem kell helyet keresni neki külön a szekrényben, hanem ez így önmagában tök jól működik. És itt van minden, ami érkezik vele. Plusz baj, teglutizer fésű, mert ezt szoktam hozzá használni, de gyakorlatilag ez egy meleglevegős hajformázó, amihez több különböző fej van, tehát önmagában ez nem egy hajvasaló, vagy semmi ilyesmi, hanem hajszárítás közben lehet vele hajat formázni, ami számomra azért nagyon jó, mert én bármikor is próbáltam sima hajszárítóval, meg körkefével beszárítani a hajam, ez sosem sikerült, és hát tudjátok, hogy nekem természetesen göndörhajam van, amit szinte mindig kivasalok, hogy utána nagy hullámokat tegyek bele. Pedig erre a legpraktikusabb mód ugye az lenne, ha be tudnám szárítani, de erre egyszerűen képtelen vagyok, és viszont ez ehhez tökéletes volt számomra. Én ezeket a fejeket szoktam használni, amik ilyen kör alakúak, de egyébként vannak hozzá ilyen különböző fésűs fejvégek, vagy ilyen körkefés kiegészítők, de ahogy mondtam, az annyira nem az erősségem, viszont ezek igen. A Dyson termékek ugye mindig magasabb árkategóriásak, akár ha porszívókról beszélünk, vagy hajformázókról beszélünk, nem olcsók, ez tény és való. Én az árakról így különösen sosem szoktam nyilatkozni, mert szerintem azt mindenki dönts el saját maga, hogy neki megéri-e vagy sem, hiszen szerintem erre nem lehet egy általános dolgot mondani, mindenkinek másfél vele. Egyértelműen ez egy nagyon-nagyon drága szett, de ugye itt az is benne van, hogyha arra gondolsz, hogy ezeket önállóan vennéd meg, akkor több különböző eszközt ki tudsz vele váltani, viszont nem biztos, hogy mondjuk ezeket a részeket is használni fogod hozzá, tehát nem biztos, hogy önmagában megvennéd ezeket, úgyhogy ezeket érdemes szerintem mérlegelni a vásárlás során. Na de én inkább arról szeretnék beszélni, hogy milyen frizurát lehet ezzel csinálni, mert te jó ég, pontosan erre vágytam mindig. Ezzel pontosan egy ilyen Hollywood glam hatást lehet elérni, ami eddig nekem tényleg csak akkor sikerült, ha a fodrásztól jöttem haza, és nagyon-nagyon örülök, hogy ezt most már itthon is meg tudom csinálni, úgyhogy amióta megvan ez nekem, azóta csak ezt használom a hajszárítás során, és ezzel is formázom rögtön a hajamat, úgyhogy mindjárt meg is mutatom, hogy működik. Először is a sima hajszárító részét fogom használni, ez az alapkészülék, amihez a több különböző fej van.
ez a sima hajszárító része, amivel most meg fogom szárítani a hajamat, de nem teljesen, hanem viszonylag nedvesen fogom hagyni, és utána jön a következő lépés, na meg ezt bedugom. Ahogy mondtam, nem teljes szárítás, csak így nagyjából, és igazából én ilyenkor főleg a hajtövekre szoktam koncentrálni, és mindjárt át is térünk a hullámokra, fürtökre. Most pedig le is cserélem a hajszárító fejet, és ezeket fogom használni. Ahogy említettem, ebből kettő méret van, én a nagyobbikat szoktam használni, és hát nyilak jelölik, hogy melyik irányba fogja csavarni a hajamat, amit képtelen vagyok megjegyezni, úgyhogy először is le kell tesztelnem. Másik. Szóval, amit ez a készülék tud, az általam eddig próbáltakkal ellentétben, hogy ez már önmagára fel fogja csavarni a hajamat, tehát anélkül, hogy nekem bármit külön irányítanom kellene, nekem kellene a kezemmel csinálni, ez magától megcsinálja, mert valahogy gondolom úgy szippantja a levegőt, hogy rögtön rá is tekeri, és hát ezzel gyakorlatilag kiváltja ezt a kézmozdulatot, amit én sosem tudtam megtanulni. Amit én észrevettem, hogy érdemes viszonylag kisebb tincsekkel haladni, szóval kb. Ezt a mennyiséget is én kétfelé fogom szedni, ami most picit macerásnak tűnhet, de ha nem ezzel csinálnám meg a hajamat, akkor először megszárítanám teljesen, és utána ennél kicsit nagyobb tincsenként vasalnám, és szerintem összességében még így is ezzel járok időben leggyorsabban. A hőmérsékletet maximumra szoktam tenni, a fúvó intenzitást pedig középre, viszont amikor már azt érzem, hogy megszáradt a hajam, akkor lehúzom leghidegebbre a hőmérsékletet, és úgy fogom kiengedni. Ta-da-dam! Remélem látszódik, de ilyen tökéletes fürtöket lehet vele nagyon-nagyon rövid idő alatt csinálni. Úgyhogy tényleg, amit így kitanultam az eddigi használatok alapján, hogy kis tincsenként érdemes haladni, és minél közelebb megállni a hajtövekhez, hogy ez a rész is meg tudjon száradni. Először is ide a végéhez illesztem a hajamat, és megvárom, hogy a végét feltekerje, és utána igazából csak közel teszem egészen a hajtövekhez, és ez idő alatt szépen feltekeri nekünk az egész tincsünket. Az egyik oldal megvan. Természetesen nem ez lesz a végeredmény, majd jó alaposan át fogom fésülni, de most még egyelőre így hagyom, de hát szerintem azért már látjátok, hogy igen hatásos. Úgyhogy igazából ezen az oldalon is ugyanez fog következni, viszont most lecserélem a fejet a másik irányra. Megszárítottam mindenhol a hajam, most ugrik a majom a vízbe, vagyis félig, majd mindjárt elmondom, hogy miért. Na tehát, először is most a kezemmel átfésülöm a hullámokat, hogy természetesebbek legyenek. De atya ég, nézzétek meg ezt a rugalmasságot. Na pontosan ez az, amire én például mindig vágyom, amikor a hajamat megcsinálom. Ez a fajta bouncy hullámosság, tényleg ez számomra ilyen egy az egyben Hollywood glam, és hát azért mondtam, hogy félig ugrik a majom a vízbe, mert amit én ilyenkor még csinálni szoktam, de szerintem csak a göndörhajóaknak lesz egy plusz lépés, hogy ahogy láthatjátok, a hullámot mindenhol szépen berakta a hajamba, viszont a hajtövek nyilván nekem picit göndörkések, úgyhogy igazából ezeken a legelső, felső tincseken idáig, ilyenkor hajvasalóval át szoktam menni, hogy egy picit ezeket kiegyengessem, és utána ugrott teljesen vízbe az a bizonyos majom. És hát igazából ez a plusz simítás, ez nagyjából ennyi. Utolsó lépésekként mindig használok hajvégápoló olajat, szoktam, mielőtt kifésülöm vizesen a hajamat, közvetlenül a hajmosás után is, ilyenkor is, még ezekre az alsó fürtőkre, hogy fényesek és egészségesek legyenek, majd az egészet fixálom egy kis sprayvel, hajlakkal.
Ezt a fajtát egyébként azért szeretem nagyon, mert egyáltalán nem keményíti el a hajat, hanem teljesen természetes lesz. Másnap ugyanúgy fésülhető, ami fontos szempont. Szóval ez lenne a hajam a Dyson Airwrap-pel. Én nagyon-nagyon elégedett vagyok vele. Igazából a többi fejet, ezeket a fésűseket még nem is próbáltam, úgyhogy majd legközelebb ezeket is tesztelem, aztán pedig ha úgy gondoljátok, akkor egy vlogban szívesen majd beszámolok róluk. Viszont most áttérhetünk a sminkre, miután itt kicsit rendet tettem. Szóval gondolkoztam rajta, hogy milyen sminket csináljak, mert alapvetően szemhangsúlyosra gondoltam, viszont a ruha, ami fejemben van, az egy kék színű, korallos, pirosas díszítésű ruha, és van egy pontosan ugyanilyen színű rúzsom, úgyhogy gondoltam, hogy ez kár lenne kihagyni, szóval ez lesz a fókuszban, úgyhogy a szemem viszonylag visszafogottabb lesz, annyival lesz extra, hogy teszek rá a tusvonalat is. Kezdjünk is hozzá. Arra gondoltam, hogy a sminkelés közben kihasználom ezt az időt picit arra, hogy beszélgessünk is. Amit így furcsa mindig azt mondani, hogy beszélgessünk, hiszen én fogok alapvetően beszélni, de mégis azért még újévi hangulatban vagyok, úgyhogy gondoltam, hogy beszélek én is picit. Hát nem is az újévi fogadalmakról, hanem inkább csak alapvetően picit a célkitűzésekről, nem is ugye mindenről, csak így néhány dologról. Én az évben az egyik célkitűzésem, hogy minél több komfortzónából kilépős dolgot csináljak, aminek nem kell hatalmas dolognak lennie, nem feltétlenül mindig, de szeretném, ha évvégén, amikor visszanézem az évet, hogy mik történtek, akkor legyenek sok ilyen kiugró pontok, hogy végre megcsináltam azt a dolgot is, amit már ezer éve halogattam. Hiszen biztos vagyok benne, hogy nektek is 100 000 olyan dolog van a fejetekben, vagy akár írásban egy listán, hogy miket szeretnétek majd egyszer megcsinálni. És ezek nagyon sok esetben olyan dolgok, amiknél igazából nincsen korlátozó tényező, hogy miért nem csináljuk meg őket, hanem szimplán az elhatározás hiányzik, vagy maga az első lépés, hogy megtegyük. Úgyhogy ebbe az irányba szeretnék majd picit fejlődni, és írta is valamelyikőtök, sőt, azt hiszem többetöktől is kaptam olyan kommentet, hogy ebből akár egy videósorozat is lehetne, úgyhogy igen, erre is gondoltam, hogy ezt a kettőt majd így össze fogom kötni. Persze nem mindegyiket, mert biztos lesznek olyan dolgok, amiket szeretnék így magamnak megtartani, vagy olyan dolgok, ahol nincs lehetőségem videózni, de azért alapvetően tök jó lenne, meg hát, ha benneteket is motivál ez arra, hogy a saját listátokon is végigmenjetek. Közben, amit csinálok, hogy egy matt barna árnyalatot teszek a szemhéjamra, és azt el is satírozom kicsit. Több árnyalatot nem is fogok használni, és ez is viszonylag természetes, csak azt szerettem volna, hogy ne legyen teljesen mesztelen a szemhéjam. A szemöldök tetoválás továbbra is egy csoda, ami nagyon sok időt, meg bosszúságot spórol meg nekem, hogy igazából csak át fogom fésülni, és nem is rakok rá semmit. A tús, amit használok, az Essence Super Last Deep Black árnyalatban, és hát ezt már sokszor emlegettem nektek, hogy szerintem akkor lehet jó tust találni, ha megnézitek az ecsetet, és viszonylag merev fejű az ecset, tehát ha így végighúzzátok a kis tubusnak az oldalán vagy a tetején, akkor nem hajlik túlságosan könnyen, hanem van egy kis ellenállása. Na és ez például olyan, úgyhogy ezt szerintem viszonylag könnyen lehet használni, de azért csak kell hozzá koncentrálnom, úgyhogy kétkezes, tükrös, közelhajolós, beszéd nélküli feladat következik. Továbbra is a jól bevált mozdulatsor számomra az, hogy oldalra kihúzom a szemhéjamat, és közben felfelé is húzom, és ezzel teljesen egyenes lesz, vagy hát teljesen sík lesz a felülete a szemhéjunknak, tehát nem lesz az, hogy kicsit megbotlik a tus, miközben rámegy egy-egy pici ráncra, úgyhogy nekem ez az, ami legjobban bevált. A kis cica farkincához pedig azt követem, hogy az alsó szemhéjamnak a vonalát folytatom igazából csak, és utána ezt kötöm össze a felsővel. Na, azt kell, hogy mondjam, hogy elsőre egész jól sikerült. Szempillaspirálozásnál pedig, ha igazán dús és nem pókháló lábhatású, hanem egyedülálló pillákat szeretnétek elérni, akkor szerintem az a lényeg, hogy kicsit ilyen befelé mozdulatokat használjunk, hiszen alapvetően kifelé mennek a pilláink, és ha ezzel picit szembe megyünk, akkor tudjuk szétválasztani őket, és közben nagyon picit egy ilyen ide-oda mozdulatot is használok.
Most pedig jöhet az arcunk többi része. Hát én is szokásos dolgokat fogok használni, egy újdonság lesz. Sajnos a hőnszeretett alapozó esetem az elkezdte megadni magát, és hát láthatjátok, hogy hogy néz ki szegényke. Ugye alapvetően is ez egy ilyen picit ívelt, csapott ecset, viszont itt az oldalából már elkezdtek nagyon-nagyon kijönni a szálak, úgyhogy váltani fogok erre a szintén Nyx ecsetre, viszont ez egy sokkal kevésbé tömött alapozó ecset, úgyhogy igazából ezt majd itt tesztelgetni fogom, hogy melyik az, ami jobban működik. Korábban már használtam ezt egyébként, és én úgy emlékszem, hogy tetszett, úgyhogy remélhetőleg nem lesz most kellemetlen meglepetésem ezzel kapcsolatban, de szerintem nem lesz. Alapozónál én egyébként azt szoktam tartani, hogy inkább látszódjon ki egy-két bőrhiba, mint hogy túlságosan természetellenes legyen, mert szerintem azt mondjuk, ha valaki ránéz az arcodra, azt kevésbé fogja megjegyezni, vagy szóvá tenni, akár csak magában, hogy hú, ennek a lánynak van egy kis pirossága, nem tudom, orra körül, mint azt, hogy mennyi smink volt ezen a lányon. Ha már extrázás, akkor használok egy kis korrektort is a szemem alatt, hogy picit világosítsam ezt a területet. Ez tényleg egy olyan lépés, amit mondjuk egy hétköznapi sminknél nem igazán csinálnék meg, de most igen. Ezt a korrektoros lépést maximum akkor szoktam megcsinálni, ha este még elmegyek valahová, és a reggeli sminkemen szeretnék egy kicsit frissíteni, akkor szerintem ez egy jó plusz lépés tud lenni, ami kicsit fel tudja frissíteni a külsőnket. Egészen elképesztő, mert már nagyon sokszor viseltem ezt a rúst, és most sokkal neonosabb végeredménynek tűnik, mint amilyen korábban szokott lenni, mert nem tudom, hogy a kamerán keresztül is olyannak tűnik-e. Minden esetre most nagyon neonosnak tűnik, hát alapvetően ezt egy ilyen egész könnyen viselhető rúzsnak tartom. Egy nagyon kellemes finisű, matt hatású rúzs. Ez viszont nagyon kihozza egyébként az ajkaknak az egyenetlenségét, ha esetleg picit szárazabb is az ajkatok, vagy ez most problémás, akkor nem feltétlenül ez a legjobb választás, de én egyébként kifejezetten szeretem. Úgyhogy smink és haj megvan, irány a ruhaválasztás, ami ugye már fejben meg is van, de hát mindjárt megmutatom. A ruha, amit választottam, ahogy említettem, még sajnos nem volt egyszer se rajtam, pedig szerintem csodaszép a színe, illetve a szabása is, illetve az anyaga is nagyon-nagyon tetszik. Tudom, hogy picit van egy ilyen kis köntös, vagy kimonó hatása, és hát bevallom, én nem bánom, nekem ez kifejezetten tetszik benne. Szerintem nagyon szép, hogy picit ilyen szélesebb ez az öv is rajta. Itt egyébként van rajta kettő gomb, az nem tudom, mennyire látszódik, és hát szokás szerint itt azért meg kellett tűznöm, mert alapból kicsit túlzás, de összességében nagyon-nagyon szép esése van ennek a ruhának, úgyhogy ezért is nagyon tetszik. Nem egy fekete harisnyát választottam hozzá, hanem inkább csak egy ilyen sötét szürkét. Ez az egyik kedvenc csizmám, ez egy Zara csizma, és annyira szép a színe, hogy picit a szürke, illetve a barna között van, úgyhogy nagyon-nagyon sok mindennel passzol. Úgyhogy igazából ez lenne itt a teljes összhatás, amit nagyon nehéz így megmutatnom, de azt hiszem nagyjából el tudjátok képzelni. Ja, és kiegészítőnek ezt a fülbevalót választottam, ami hát egy régi kedvencem, ilyen kis gyöngyök vannak a végén, illetve rose gold gyűrűket párosítottam mellé, mert szerintem ezzel a színnel az nagyon szépen passzol. És hát nem tudom, hogy most ezekkel a fényekkel mennyire látjátok, de élőben ez az ajakszín, illetve ez a minta, ez tökéletesen passzol, úgyhogy szerintem ez egy tök jó párosítás is egyben, úgyhogy ez lenne, amit választottam. Szóval elkészültem, hogy most nem menjek sehova, de közben igazából arra jöttem rá, hogy miért nem mehetnék el így mondjuk egy étterembe, ahová meg járok. Azért ez annyira egyáltalán nem túlzás, sőt, úgyhogy igazából ez csak rajtam múlik, úgyhogy máskor is ki kell használni ezeket a készülj velem lehetőségeket, meg alkalmakat, mert
mert miért ne fordíthatnék kicsit ilyenkor extra figyelmet magamra, ha egyébként meg szeretnék. Szóval ez lett volna ez a készülődős, készülj velem, beszélgetős videó. Remélem tetszett nektek, és meghoztam a kedveteket egy kis me time-hoz, beauty time-hoz. Köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb is. Sziasztok!